Szóval egy library challenges. A Kata róla fog képeket kapni, és meg kell mondania, hogy milyen szituációban készültek. Előre várom. Hát ez nagyon csinos kép Mátéról. Golyatábor. Sajnos nem. Rendeztünk egy bulit. Ez volt a tématikája, hogy kamionosok és úgy gondoltam, hogy nagyon vicces leszek, és Kafikép. Érdekesek a körülmények. ez idén a golyatábor. Meg a sárga napszemüveg. Ez egy nagyon jó nyugati aluljárós díja volt. 2500 forint. Az összes UV-t átengedi, de legalább hülyén néz ki. Nem mutassuk kép Mátéról. Ez nagyon kis díva. Ez egy hajón készült. Ez ilyen gólyahajó. Nálunk a golyahajó az úgy nézett ki, hogy reggel 8-kor indultunk. Este 7-8 körülre értünk vissza. Kiderült, hogy nem lehet felvenni üvegben piát, úgyhogy nem volt. Előtte. De reggel 8-kor elkezdtünk vodkázni. Valaki még miután visszaértünk este 8-kor az egész napos ivásból, valaki még elment afterozni. Ki az, hogy én még aznap, tehát hogy én már másnapos voltam aznap. Egyébként ez egy jó élmény volt, nem sokra emlékszem hozzá.